Jó napot kívánok! Gerő Árpádnak hívnak, és csemegeszőlő termesztéssel foglalkozom fólia alatt. Ma 2022. április 20-a van. Nem sokára, egy jó hónap múlva már kint is elkezdik oltani a szőlőt, és éppen ezért most ezt a kis videót azoknak csinálom, akik majd fognak oltani, nehogy belessenek abba a hibába, amit én elkövettem. De addig is ilyenek. Nézzük meg, hogy hogyan sikerült az oltás. A tavalyi év folyamán ebbe a szőlőfajtába beöltöttem egy másik fajtát, tehát ez egy vellesz. És oltottam ide egy poszlányikot. Poszlányikról arról azt kell tudni, hogy ez egy nagy kék és feketes szőlő, 20 és azon felül grammosak, nagyon jó az állaga, nagyon jó, szép, mutatós és piacos szőlő. Nézzék meg, hogy sikerült. Tehát itt volt az oltás. Az oltás önmaga jó sikerült, és jó össze is volt. A bizonyítéka erre az, hogy milyen jó vastag venyigét engedett. Nézzék. Viszont valaminek tönkrement. Önmaga a gyökérzet jó. Él. Látszik az is, hogy onnan kihajtott egy másik, ebbe majd oltani fogok. Ehelyett. Még az a szerencse, hogy tavaly év folyamán az ebből nyert zöld hajtásból, vagyis kocsból oltottam egy másik poszlányikot, az itt van, ebbe, az meg is fogant, és itt már picike fürt is van rajta. Tehát ezt már meg lehet lekóstolni. Na de menjünk tovább, nézzük tovább. Itt van egy másik. A neve Karnavál. Nagyon finom szőlő, megint csak ilyen jó harmonikus ízzel, hosszú szem, piros, nagyon mutatós, nagyon piacos szőlő, és nézzék, milyen vastagot engedett. Ez majdnem a bityökolyommal egyenlő. Túl vastag is. Tehát jól megfogant, itt volt oltva. A gyökérzet él, mert ebből jött ki a másik. Ebből megint csak bele van oltva a Karnavál. Itt van, Karnavál, ez is egy Karnavál. Ezt már az ebből nyert kocsihajtásból oltottam. Ezen is ott van a fürt, meg arrébb is ott vannak a fürtök. Szóval ezt megint csak meg fogjuk kóstolni. De a lényeg az, hogy ez tönkrement. Pedig jó erős, vastag hajtást hozott, ahogy látható. Az oltást is jól megfogant. Menjünk, nézzük tovább. Itt van egy másik, a neve Cimus. Ez is Cimus, itt is. Itt volt oltva, és itt volt oltva. Nagyon jól megfogadt az oltás. Itt is, itt is. Látható az eredménye, hiszen jó vastag venyigét hozott. Ez már kezd kihajtani, és minden bizonnyal élni is fog. De ez még nem 100%-osan biztos. Itt volt oltva, és itt, ahogy lássák. Miért van ez, hogy ez így történt? Menjünk tovább, nézzük tovább. Itt egy másik. A neve Avatár. Itt volt oltva. Másik avatár, az pedig itt volt oltva. Mind a kettő jól megfogant. Ez már lehet mondani, hogy 100%-osan biztos, hogy meg fog foganni, és be is indult. Itt vannak a fürtök rajta, van arra is. Viszont ez nem. Ez egy kicsit később is fogant meg, mint ez, de élt. Nem volt semmi baj vele. Itt mehetett volna feljebb. Viszont elhalt. Nézzük tovább a másikat. Itt egy másik. A neve Kilimbarmak. Szintén Kilimbarmak. Teljes neve Hussein Kilimbarmak. Ez egy ázsiai szőlő. Nagyon jó néz ki, hasonló a Preobrazsényéhez, sárgább egy kicsit, tehát harmonikus ízzel, nagyon jó a jellege, és nagyon piacos, nagyon mutató szőlő. Itt volt oltva, teljesen lent. Az oltás jól megfogant,
két részre oszlott, és mind a kettőt meghagytam azért, mert hogyha csak egyet hagyok meg, akkor túl vastag lesz, és túl zsíros lesz. Mert csak egyet fog táplálni. Így mind a kettőt táplálta. És jó volt. Nem volt vele semmi gond. Hiszen ebből a zöldből oltottam megint csak át. Az megfogant. Azzal semmi gond nincs. A gyökérzet is él, hiszen lássák, itt megint csak kijöttek a zöldek, ezt majd fogom külön oltani. Nézzük meg, vizsgáljuk meg, hogy mi történt itt. Elvágjuk. Önmagában jó, nincs vele semmi gond. Zöldes. Már azért nem látszik annyira zöldesnek, mert már elhalt. De ez a tél folyamán halt el. Vajon miért? Nézzük meg, hogy mi történt itt. Másik, úgy szintén, tiszta zöld volt. Tehát ez beérett. Ezek beértek. Ha beérett önmagába a vessző, amit oltottunk, és a gyökérzet is jó, mert látszuk, hogy él a gyökér. Mi lehet a baj? Itt csak egy baj lehet. Ez. Ez a kis rész, ahová van oltva. Nézzük meg. Tessék. Út fekete, tiszta barna. Ez halt el. És miért? Nézzük. Itt van, tessék. El van halva. Többihez képest, tessék. Ez egyik zöld, a másik meg barna. Tehát ez élt, amiben oltottam, az viszont elhalt. A probléma egy. Amikor oltottam be, leszettem a levélzetet erről a kis helyről. Egyetlen egy levél sem volt rajta. És mivel nincs rajta a levélzet, így nem tudott beírni maga ez a kis rész, ez a kis alany, amiben oltva volt. Önmagát beérlelte a venyigét, mert keresztül ment rajta a tápanyag, viszont ezt a zöld részt meg nem tudott beérlelni. Beérlelte azért, mert ezen volt levélzet, és tudjuk jól, hogy a levél, hogyha van, akkor van fotoszintézis, akkor van cukortartalom, akkor működik az összes mikroelemek benne, viszont itt nem volt semmi levélzet, és ez itt elhalt. Tehát a tél folyamán elhalt. Miért csináltam, miért oltottam így, amikor tudom jól, hogy akkor el fog halni? Azért csináltam ezt, mert én azt gondoltam, hogy mivel itt fóliában vagyunk, a fóliában körülbelül egy hónappal hamarabb elkezdődik az oltás, mint kint. Már olyan nagyok, lássák, hogy már akár lehetne is oltani. Ezt a jövő héten meg is fogom tenni. Kint majd csak egy hónap múlva fog ez elindulni. Viszont később, az ősz folyamán viszont tovább is tart neki az életciklusa a növénynek, mert amikor már kint lemegyen a szőlőt, már nincs levélzet, addig itt még mindig él. Tehát körülbelül egy olyan másfél hónap az az életciklus, ami meghosszabbodik a szőlőnek. Én arra gondoltam, hogy ezzel a másfél hónap alatt be fog tudni érni ez a kis rész, ahová oltottam. Hát nem éred be. Ezért tanácsolom önöknek azt, hogy ha fognak oltani, feltétlenül hagyjanak rajta a levelet az alsó részen. Hogyan is megy? Jönnek. Megmutatom. Na, vegyük például ezt. Fognak oltani, az alsó két levelet mindig hagyják meg, itt elvágják, és ide olthatnak bele. Ha le fogják szedni mind a két levelet, és megvakítják ezeket a szemeket, akkor el fog nekünk ez a rész itt halni. Itt nekünk tovább fog élni az oltás, és nagyon szép lesz, viszont ez elhal a tél folyamán, kifagy, és úgy fognak járni, mint én. Ezeket meg kell ezt majd vakítani, de a két levél az maradjon.
Mi van akkor, hogyha az alsó levézet nagyon picike? Szokott ilyen lenni. Nézzük meg egy másik ilyen helyet. Kicsit tovább megyünk, visszább. Például vegyük ezt. Itt egy nagyon picike kis levélzet. Itt egy másik, itt megint egy. Legközelebb itt elvágjuk, és itt fogunk oltani. Ez a két levél marad. Ezt ne számoljuk. Bár lehet, hogy is beérne. Beérhetett volna talán még úgy is, hogyha több káliumot adok neki az ősz folyamán, és talán beérik. De nem biztos. Tehát a legbiztosabb, hogyha oltani fognak, akkor két levél maradjon, és akkor itt elvágják, és ide oltsanak. Hát ennyit szerettem volna önöknek elmondani az oltással kapcsolatban, és tehát ismerik a közmondást, ami úgy szól, hogy okos ember a más baján tanul, tanuljanak ebből a hibából, ne essenek ilyen bele, mint amilyen én ezt megtettem. Viszont, hogyha fogjanak oltani, feltétlenül hagyjanak meg rajta két levelet, hogy érjenek be, alól is tudjon jól beérni, és akkor biztos lesz az oltás, és biztos át fog tudni telelni. Én jó további szép napot kívánok önöknek, és ami fontos, őrizzük meg az egészségüket. Viszontlátásra!